Az elmúlt években a festészet sokszorosíthatóságával foglalkoztam, és ezen fogalmon keresztül próbáltam azt hangsúlyozni, hogy a festészet eredetiséggel kapcsolatos álláspontját valahogy kicsit így ellenpontozzam, és kevésbé az egyedi és a megismételhetetlen fogalmán keresztül, semmint a megismételhető és a lemásolható fogalmán keresztül értelmezzem a munkáimat. Ez a keretrendszer, vagy ez a technikai dimenzió, vagy konceptuális dimenzió egy idő után egyfajta totális rendszerben öltött testet, és már úgy éreztem, hogy annyira körbebástyáztam magamat ezekkel a teóriákkal, hogy egy picit elkezdett az alkotás folyamatában nem stimulánsként, hanem gátként hatni, és úgy éreztem, hogy ettől a rendszertől egy picit így el kell tudnom rugaszkodni. Miközben ezen a problémán gondolkoztam, úgy éreztem, hogy ennek egy olyan keretrendszert kell biztosítani, ami egyrésztről szintén ad egy konceptuális dimenziót, és így összefoghatóvá teszi az egész felvetést, másrésztről pedig formailag és vizuálisan egy elég tág tartományt fed le. A kiállításon látható munkákat körülbelül egy másfél éves projektként foghatjuk föl. Ha nagyon egyszerűen és zártan szeretném megfogalmazni, akkor a korábbi munkákban ez az egész adatlapokkal való foglalatosság, a dokumentumok, fájlok megfestése úgymond egy ilyen hivatalos nyelvezetnek a felmutatása volt, míg a mostani munkák valahogy szintén ennek a hivatalos nyelvezetnek, a címerek nyelvezetének a keretrendszerében fogalmazható meg, de ennek felmutatásával szemben valahogy ennek a kiforgatása a cél. Az Unknown Insignia című kiállításnak az alapvető célkitűzése az, hogy a heraldikát, vagyis a címertant egy festészeti megközelítésben értelmezze újra. Tulajdonképpen, ami a munkákból is adódik, az az, hogy a heraldikának a szigorúságát, a szűkösségét, ami ebből a tudományágból adódik, azt az Ádám ezeken a munkákon keresztül egy új megközelítésbe hozza, használja és reagál a heraldika szabályaira, de bizonyos esetekben kimondottan szembe megy velük. Címertannak a legalapvetőbb egysége a pajzsforma, és a pajzsforma ezekben a munkákban is tükröződik, vagy ez az, ami összefogja őket. Viszont míg például a címertannak a színpalettája egy nagyon szigorú és szűkös, néhány színből álló színpaletta, addig ezeken a munkákon nagyjából a szivárvány összes színe megtalálható. Klasszikus heraldika különböző irányú vonalkázással jelöli a színeket, ez leginkább nyomtatásban jelent meg így, és például ez is egy olyan eszköz, ami ezen a kiállításon is felbukkan, de Ádám direkt helytelenül használja ezt, formai eszközként tekint ezekre a különböző irányú vonalakra, nem konkrét színeket akar ezekkel jelölni. Fontos kiemelni, hogy a címertanban bizonyos csoportokat lehet reprezentálni, bizonyos csoportokat nem. Számomra az volt a fontos, hogy pont a nem reprezentált dolgokat mutassam be, és valahogy olyan létezőket is, meg olyan helyzeteket is bemutathatónak gondoljak, ami klasszikusan nem részei a heraldikának. Olyanokra gondolok, mint például fogalmak, furcsa vizuális kegek, szavak, vagy általunk képviselt, vagy általunk elgondolt trendeknek a címerei. Valahol az volt a cél, hogy egy párhuzamos, fiktív dimenziót hozzunk létre, és ebben a fiktív dimenzióban, ami valós elemekből táplálkozik, a valóságban vagy a társadalomban lévő címerek összegyűjtésén keresztül, és az én hozzáadott formai konstrukciómon keresztül egy ilyen fura egyveleg, egy ilyen fura mix, amelyben nagyon sok a felismerhető, az azonosítható, de közben rengeteg kételj és rengeteg egyéni interpretáció is keresztezi az egész tematikát. Ebből az ismeretlenségből származik úgymond a cím is, hogy az Unknown Insignia az egy ismeretlen jelvény vagy ismeretlen címer, a még nem létező, a már nem létező, vagy az elveszett címereknek egy ilyen összesítő fogalmát jelenti, és pont azt a definiálhatatlan egységet próbáltam megragadni a különböző munkákban, ahol ez a visszafejthetőség kap szerepet.
Az elhangzott elméleti keret különböző formátumú képeken jelenik meg, és ezt a kiállítás terén belül különböző blokkokra, különböző egységekre osztottuk, és ebből az egyik egység a címer, cégér és logó hármasára reagál, annak a funkcióját tölti be. Ezek a kisebb méretű fehér hátterű festmények. Ezeknél is megjelenik az, hogy a legtöbbjük, nem mindegyik, de a legtöbbnél asszociálhatunk akár egy sörnek a címkéjére, egy focis címerre, vagy különböző identitásokat reprezentáló címerekre. Bár vannak ilyen forráspontjai az egyes elemeknek, de egyik esetben sem konkrétan azonosítható a címerek tárgya. Ezt ellenpontozza a tér hátsó részén a színes alapon lévő, a monokróm festészet hagyományaira reagáló színes címerek. Ott próbáltam arra törekedni, hogy kiválasztok egy színt, és ennek a színnek a különböző tónus értékein keresztül próbálok meg megfogalmazni egy térbeli konstrukciót, és ehhez növényi motivumokat, vonattársaságok logóit és egy sajátos címerpajzsot használtam fel. Ezt bővíti ki, úgymond a kiállításon bemutatott több ilyen duó vagy diptihon festmény. Az egyiken úgymond egy ilyen popposabb megfogalmazás látható, ahol nagyon sok appropriáción alapuló elem fedezhető fel, a magyar kártyán keresztül az Orafol cégnek a logójának felhasználásán túl, a magyar címer sejtetéséig, és egyfajta kirobbantott helyzet látható. Szintén egy mini csoportot vagy duót képeznek a korábban említett vonalkázós technikával készült munkák, ahol szemben a színek jelölésével egyfajta formai eszközként van kezelve a vonalkázás. A harmadik duó festményként pedig a két szocialista festmény emelhető ki, ahol ugye már nem létező ideológiáknak a lenyomata és nosztalgiája van valahol így felmutatva, vagy egy be nem fejezett történetnek a újbóli elővétele, ahol esztétikával kapcsolatban feltehető egy csomó kérdés, hogy valójában ez mire vonatkozhat. Ezt a három képpárt az is összeköti, hogy a korábban említett címerformán kívülre is formák kerülnek, vagy alakzatok. Ezáltal egy olyan hatást keltenek ezek a képek, minthogyha egy címerformává összeálló alakzatról néznénk egy animációt, amit megállítunk, ezt a videót megállítjuk, és még nem a nem összeállt formáknak a pillanatképét jelenítik meg ezek a festmények. Az utolsó blokk az úgymond a festményekkel szemben fogalmazható meg. Úgy éreztem, hogy a festmények tükröznek egyfajta erős színbeli felfokozottságot, vagy egy nagyon harsány színvilágot, és úgy éreztem, hogy ez technikailag jó lenne egy picit így ellenpontozni, és így puhább, printszerűbb, érzékenyebb munkákat is létrehozni, amihez egy 1973-as könyv adott nagyon jó vizuális alapanyagot, amelyben az akkori korszak szerint feljegyzett foci csapatoknak a címerei vannak benne, és akkor ezt a fajta fölépítettséget próbáltam átültetni az ábrás papírmunkákba is, ahogyan ezeket a címereket magában a könyvben látjuk. Ezek a munkák formailag is, meg tematikusan is elkülönülnek a többitől, és itt a térben is egy külön zárt egységet kaptak, de vannak bizonyos szögek a térben, amikor összenézhetőek a színes festményekkel is, de szerettünk volna egy olyan helyzetet teremteni, ahol önmagukban a fekete-fehér printszerű festmények egymásra hathatnak. Kiállítással kapcsolatban egyfajta kiterjesztésként fogható föl a kiállítótérre ráültetett különböző plotter fóliák. Lekövetik a blokkokat, tehát például a vonalkázós diptihonnál szintén egy vonalkázós plotter látható, a fekete-fehér airbrushos munkáknál a sárkányos címer szemét, karmait és a fölötte lévő koronát vettem alapul. A mögöttem lévő cégérszerű logóknál pedig egyik képen lévő kicsi szívecskét használtam föl. Szintén van ez a megsokszorozott csillag
az pedig szintén az egyik sarokban van így ráültetve. Amikor a létrehozott anyaghoz próbáltunk egy helyet keresni, akkor merült fel, hogy nagyon jó lenne, hogyha egy ipari ingatlant használhatnánk, és úgy éreztük, hogy maguk a címerek valahogy jól idomulnának egy olyan industriális térhez, ahol lehetőségünk van megragadni ezt a fajta absztrakt utopisztikus dimenziót. Nagyon örülünk annak, hogy megkeresésünkre az Art Quarter Budapest befogadta ezt a projektet, egy nagyon izgalmas együttműködés jöhetett így létre. Az egész projekt egy másfél éves időszakot ölel föl, és ebben a másfél éves időszakban az itt látott festmények az összes tervhez képest egy szűkített lista. Úgy éreztem, hogy ezt a felvetést jó lenne nem csak festményekben, hanem egy kiadvány formájában is összegezni, ami egy ilyen kis 110x130 mm-es, úgymond kronolikus sorrendben felsorakoztatott címergyűjteményt jelent. A cím maga ugyanaz, egy Unknown Insignia, és lényegében célja ez az egész valóság és fikció közötti tartománynak a részletezése, és maguknak a címereknek az újraértelmezése, és hogyha így végignézzük, akkor valahol felsejlik ez a fajta párhuzamos dimenzió vagy párhuzamos társadalom, ahol kevésbé a meglévő hatalmi struktúrák reprezentációi láthatók, hanem inkább a mi egyéni társításokkal teletűzdelt képzelőerőnknek a iránya.